Lakóhelyünk kincsei. Mindenkinek van egy tárgya. A tatai fajansz edények. Nagyszüleim Tatán a Fazekas utcában éltek, és ezért mindig keresem a múzeumokban, a bolhapiacokon, vagy éppen otthon a vitrinekben a tatai edényeket. Most annak eredünk nyomába, mitől egyedi a tatai fajansz termék, és honnan ismerhetjük föl egy edényről, hogy tatai. Ridovics Anna művészettörténész, a Magyar Nemzeti Múzeum főmuzeológusa lesz a segítségemre. Mi a különbség a mindannyiunk által ismert fazekas termékek és a fajansz között? Fazekas áru és a fajansz is normál, egyszerű agyagból van, messzes márgás vagy vastartalmú agyagból, attól függően ég ki majd sárgásra vagy vöröses színűre, és a fajanszon egy speciális máz van, ott a mázazásban van a különbség, azon egy vastag, úgynevezett opak fedő, óntartalmú máz van, míg a többi egyszerű fazekas áru az vagy csak angóbot kap, vagy pedig ólommázat, ami átlátszó. A porcelánnak viszont egészen más az alapanyaga, mert ahhoz kaolin kell, és fölpát, meg más anyagok, de a lényeg az, hogy a kaolin az a fő összetevő, és másmilyenre ég ki. Azt magasabb hőfokon kell kiépgetni, a fazekas áru és a fajansz az egy porózus jellegű anyag, a porcelán az viszont egy sokkal keményebb, üvegesszerű, ami nem szívja föl nedvességet. Én kinéztem magamnak ezt a tálat, hogy ez nagyon hasonlít a tatai salátástára, és én azt tippelném, hogy ez egy Tatán készült edény. Honnan lehet azt megállapítani, hogy pontosan hol készült? Ez a típusú edényt ezt úgy hívják, hogy csalóka edény. Tehát valóban jó a gondolat, hogy ilyen típusú edényeket készítettek a barokk korban, készítettek Holicson, készítettek Tatán, de készítettek más fajanszkészítő központokban is, például Stomfán. Az alján van egy jelzés, és akkor megmutatom a rejtély kulcsát. Az a stomfai fajanszkészítő manufaktúrának a jegye. A tatai edényeken, majd olyat is mutatok, egy nagy T betűt látunk, az van ráfestve. Köszönöm. Akkor most fény derült a titokra. Akkor most nézzük egy igazi tatai edényt Jó, majd. jó, helyes. Tehát itt a jellegzetes tatai edénytípusokat láthatjuk. Nagyon népszerű volt a rózsa, bécsi rózsa vagy strasbourgi rózsának is szoktuk nevezni, és a különböző mezei virágok nagyon finoman kivitelezve. És akkor most mutatok egy másik igazi kis ritkaságot. Említettem az előbb a szemet becsapó csalóka edényeket, idegen szóval tromplőj edényeket, rá kártyalapokat és metszetes ábrázolásokat festenek, mintha ezek oda lennének szögelve a fára. Ez a típus, ez kifejezetten bécsi eredetű, de Holicson ilyet nem találunk, ez inkább Tatára jellemző, úgyhogy ez egy igazi kis unikális darab. Schweger Antal kitűnő mintázó volt, de volt egy nagyszerű festő is, Radiel János, akihez az ilyen finom rajzolatú ábrázolások kötődnek. És hát akkor mutassuk meg neki is a talpát. A szám, amit látunk mellette, az pedig egy leltári szám? Leltári szám, igen, tehát igen. Ezt ne keressük az otthoni edények alján. Hát ha ott megtalálják az otthoni edények alján, akkor annak lehet, hogy valami múzeumhoz köze van. És Tatának volt egy jellegzetessége, ami egy különlegessége, ezek az úgynevezett rákos tálak. Sajnos nekünk nincs ilyen a mi gyűjteményünkben, de egy gyönyörű könyvben meg tudom majd mutatni az ábrázolását. Révhelyi Réh Elemér volt az, aki a levéltári adatokat felkutatta a tatai manufaktúrával kapcsolatosan, és ő írta, hogy Schweger Antalhoz köthető valószínűleg ez a rákos tál, mert ő nagyon szeretett kijárni a tatai öregtóhoz. És kijárt a tó partjára, és kedvtelve nézegette a tóban
élő különböző rákfajtákat, megfigyelte, lerajzolta, és utána megmintázta. Még sok más kincs is előkerült a múzeum egyébként mindig zárva lévő és szigorúan őrzött vitrínjeiből. A teljes beszélgetés a hunismeret.hu weboldalon meghallgatható. Olyan kérdésekre is fény derül, hogy mi köze a herendi porcelánnak Tatához, de szóba került a durlachi hóhér lánya és Kuni Domokos, aki nem örökölhette meg mostohaapja manufaktúráját.